Nehogy a mutkájázzák. De akkor már nem megy a helyén. Gabi, ne úgy! Húzza a helyén, húzza a helyén. Ez a szakértelem! Mucsi Zoltán! Hallod, le a főtérig! Többfög! Vagy pöttök, vagy többfög! Úrrá! Na! Így nem jó! Mucsi Zoltán! Mucsi Zoltán! Már jobban néz. Már jobban néz. Mucsi Zoltán! Köszönjük szépen! Egy érzésem, hogy az megy a felségét. Várjál! És hol van a... Vigyázz, mert billegám! Ne döntsük el egy az oldalára! Vigyázz van! Menj onnan! Milyen erős vagy, Csoki bácsi! Hogy lesz ebből pálinkánk? Ebből nem lesz pálinkánk, bazd